Szeretettel üdvözlök mindenkit a Szombati Nagykönyv-gyűlésen. Ebben a hónapban az első lépés a témánk még mindig, és a nagykönyv van megoldás című fejezete lesz a mai témán. És nagy szeretettel és hálával üdvözöljük Kim G. társunkat New Jersey-ből, aki bevezetőt fog nekünk tartani ebből a fejezetből és az első lépésből. So the warmest welcome to our speaker, Kim G. from New Jersey. Who will share her experience, strength, and hope about step one and big book chapter, There is a Solution. So thank you very much, Kim, for taking the time to join us, and the floor is yours. Hi, everyone. My name is Kim G, and I'm from the United States, from New Jersey, which is on the East Coast of the United States. Mindenkit üdvözlök, Kim G vagyok, Amerikában élek, New Jersey-ben, ami a keleti parton van. I've been in Overeaters Anonymous since 1994, and I've been abstinent and recovered since January 2011. 1994 óta vagyok az OL-ban, és 2011 óta vagyok abstinens. And I have to say that one of the reasons there's a big difference between 1994 and 2011 is because I didn't understand step one. Ezt azért is hangsúlyozom ki, mert hatalmas különbség van 1994 és 2011 között, ez pedig abban áll, hogy nem értettem az első lépést. And just so you know my history, and I know the sizes are different, so I hope you understand, but at my top weight in my early 20s, I was a size 24 and was diagnosed morbidly obese. Tudom, hogy mások a méretek, és más a mértékegység. Remélem, hogy van értelme annak, amit mondok, hogy mondok néhány mondatot a történetemről. A 20-as éveim elején kóros kövér-séget diagnosztizáltak nálam, és az amerikai méretezés szerinti 24-es volt a ruhaméretem. But I also got down to a size 2, which in America, there is no size 0. And I remember getting angry because my size 2s were loose and there wasn't a smaller size. És aztán akkor átfogytam, hogy az amerikai méretek szerinti 2-es méretig mentem le. Amerikában nincsen nullás méretezés, és emlékszem, hogy mennyire ki voltam akadva azon, hogy lecsöktek rajtam a 2-es méretű ruháim, de kisebbet nem tudtam menni. And I've also been the size I am now, which is a size 10, binging, purging, and over-exercising. So I was bulimic for many years. Most jelenleg 10-es a ruhaméretem, régóta vagyok ekkora méretű, úgy is voltam ekkora, hogy közben falásaim voltak, hánytam és purgáltam, és kóros intenzitással sportoltam, tehát sok évig bulimiás is voltam. And the reason I mentioned that is because in my area, when we would say, are there any other compulsive overeaters here besides myself, I would raise my hand. Ezt azért is mondom, mert ahonnan én jövök, hogy szokás, hogy üléseinken föltenni az elején azt a kérdést, hogy van-e itt más kényszeres túllevő is rajtam kívül, amikor ez a kérdés elhangzik, akkor én szoktam integetni. But what I realized now was what I was raising my hand to was, I'm fat, and I no longer want to be fat, or I'm no longer fat, and I'm terrified of getting fat again. Tehát föltettem ilyenkor a kezemet, de utólag arra jöttem rá, hogy ilyenkor voltak éppen azért jelentkeztem arra a föltetlen kérdésre válaszolva, hogy kövér vagyok, és nem akarok kövér lenni, vagy éppen nem vagyok kövér, de rettegek attól, hogy újra meghízom. And it was when I learned the big book in the 4 chapters, Doctor's Opinion, Bill's Story, There's a Solution, More About Alcoholism, that I was finally educated to what it means to have compulsive overeating disease. Amikor igazán mélyebben megismerkedtem a nagykönyvvel, a nagykönyv első 4 fejezetéről, ami az orvos véleménye, Bill története, a van megoldás, és még néhányszor az alkoholizmusról, amikor ezeket mélyebben megértettem és tanulmányoztam, akkor értettem meg, hogy mit is jelent ez a betegség. And when I finally understood that, that is when the steps became an absolute necessity. I was scared not to work the steps, as opposed to thinking, work the steps once I get thin.
És akkor, amikor ez a megértés megszületett bennem, akkor jött el az a pont, amikor rájöttem, hogy a lépések elengedhetetlenek. Muszáj dolgoznom a lépéseken. Korábban úgy gondoltam, hogy mindegy is, hát a lépéseken dolgozgatok azért, hogy lefogyjak. So before we get into the chapter, there's a solution. I just want to review what we learned in the doctor's opinion and Bill's story. Mielőtt belemerülünk a Van megoldás című fejezetbe, szeretném röviden áttekinteni, hogy mi az, amit már megtanultunk az orvos véleményében és Bill történetében. So the doctor's opinion is the medical diagnosis of what it means to have an addiction. Az orvos véleménye gyakorlatilag egy orvosi diagnózis arról, hogy mit is jelent a függőség, hogyha függőségben élünk. So Dr. Silkworth was a medical doctor in the 1920s and 30s, and it's estimated he worked with about 40,000 alcoholics. Dr. Silkworth az 1920-as, 30-as években dolgozott orvosként, és a becslések szerint 30-40 ezer alkoholistával foglalkozott ebben az időszakban. And he's talked about the different type of alcoholics. So there was a certain alcoholic that would come in from the consequences of their drinking, and he would dry them out, and they would leave, and he would never see them again. És akkor ő kezdett el beszélni az alkoholisták vagy az imóknak a különböző kategóriáiról. Például volt az a kategóriai ivó, aki valamilyen nagy ivászat után elég romos állapotban megérkezett hozzá, ő kiózanította, az illető elment, és soha többet nem láttam. Dr. Silkworth. Another type would come in from the consequences of their drinking, and he would dry them out, and they would leave, and they might come back a second time or a third time, but he would sit them down and say, hey, it looks like there's a problem when you drink. If you don't drink, you won't have the problem. És akkor volt a másik típus, aki szintén egy ilyen nagy elázott időszak után megérkezett hozzá, Dr. Silkworth kiózanította, elment, de utána másodszor, harmadszor, jó néhányszor visszatért hozzá. Ilyenkor a doktor leültette, és beszélt a fejével, azt mondta, hogy ezt komolyan kell venni, és rosszabb állapotba kerülsz, hogyha nem csinálod. But he estimated about 10% of the patients that he worked with had what he called a twofold illness. De a doktor becslései szerint a betegeinek kb. 10%-a szenvedett egy olyan betegségben, amit úgy fogalmazott meg, hogy kettő része, vagy kettős ez a betegség. And those qualities are an allergy of the body, where once I ingest a certain substance, I have an abnormal reaction to that substance, which requires me to have more and more and more. Ez a betegség, vagy szóval ez a két rész, amiből áll a betegségük az ilyen embereknek, az úgy néz ki, hogy az egyik rész az egy fizikai allergia, a test allergiás reakciót produkál az alkoholra, és amikor ez bekerül a szervezetbe, akkor egyre többet és többet és többet kell innia az illetőnek. But the harder part is that I have a mind that even when I'm not having those substances, whether it's alcohol, food, drugs, that my mind gets so disturbed that it drives me back to get relief in the thing that I'm allergic to. A nehezebbik része ennek a dolognak, vagy ennek a betegségnek az, hogy ott van az elmém. És az elmém az úgy működik, hogy még akkor is, amikor ezek a szerek, legyen az alkohol, a kábítószer vagy az étel, nem kerülnek bele a szervezetembe, akkor is olyan feszültség, vagy olyan zavarodott állapot jelentkezik az elmémben, ami visszarugdos, visszarángat a szereimhez, amire allergiával reagálok. And when I have those two qualities together, that's what makes an addiction. That's what qualifies me as part of the 10%. És amikor ez a két minőség egyszerre van ott bennem, ettől válok én igazán függővé, és ettől kerülök bele az emlegetett 10%-ba. So this book, Alcoholics Anonymous, is not made for the 90% of the people that Dr. Silkworth treated. It's made for the 10%.
So the question I ask myself is, am I part of that 10%? Tehát az Anonim Alkoholisták című könyv, ez nem a 90% számára íródott, hanem a 10% számára. Tehát amikor itt vagyok, és amikor olvasom a könyvet, akkor azt a kérdést teszem fel magamnak, hogy én vajon ebből a 10%-ba tartozom-e. So I'm going to tell you a secret. Diets do work. You decrease your calories, you increase your exercise, you will lose weight. The problem is, if you're part of the 10%, you're not going to be able to do that. Hadd osszak meg veletek egy titkot. A fogyókúrák igenis működnek. Hogyha csökkentem a kalóriabevételt és növelem a sport mennyiségét, akkor a súlyom csökkenni fog. De hogyha ebbe a 10%-ba tartozom, akkor nem tudom működtetni ezt a dolgot. So then we move to the story, Bill's story. The medical diagnosis is the doctor's opinion. Bill's story is an example of what does it look like when someone suffers from being part of that 10%. Hát az orvos véleménye az orvosi diagnózis. És akkor tovább léptünk a könyvben Bill történetére, ami arról szól, hogy milyen is az, amikor valaki ebben a betegségben szenved, amikor a 10%-hoz tartozik. So when I look at Bill's story, I try to forget, for me, a man, 1920s, for you, an American, and I try to identify do I identify with how Bill suffers from alcoholism? Tehát amikor olvasom ezt a történetet, akkor nekem azt kell félretennem, hogy egy férfi írta mindezeket a mondatokat a 20-as években, nektek még azt is félre kell tennetek, hogy ráadásul amerikaiak írták, és azt kell megvizsgálnunk, hogy tudok-e azonosulni mindazzal, ami erre 10%-ra vonatkozik. So the way that I look at it is I look to see, did I eat like Bill drank? Did I think like Bill thought? And did I feel like Bill felt? Hát én azt kezdem el megvizsgálni ebben a fejezetben, hogy úgy ettem el, ahogy Bill ivott, úgy gondolkodtam el, ahogy Bill gondolkodott, és úgy éreztem el magam, vagy úgy éreztem el, ahogy Bill érzett. And then I look at the progression of the illness. To identify in with fun and excitement, to necessity, to oblivion. És aztán megvizsgálom azt is, hogy hogyan progresszív a betegség, és az előrehaladtában hogyan jutunk el a mókai szórakozástól a szükségességhez, és onnan hogyan jutunk el a kényszerhez, amikor már semmi más nincs. So I look at myself. When I was a kid, how much I enjoyed birthday cake at parties and candy on holidays. And then I'll let you do that part first, sorry. Tehát mondjuk például, ha magamra gondolok, akkor elkezdem fölidézni a gyerekkoromat, és megnézem azt, hogy gyerekkoromban mennyire zsongtam be a szülinapi tortáktól, mennyire vártam a nyaralásokon az édességeket. And then I get to the point where I can't just keep my binging to the weekend. It's starting to bleed into Friday and then into Thursday and into Wednesday because I need to have the food. It's not just about enjoyment. I need it. És aztán elkezdem észrevenni azt, hogy már nem tudom a hétvégére korlátozni, vagy nem tudtam a hétvégére korlátozni a falásaimat, belelógott a péntekbe, már csütörtökön kezdődött, aztán már kedden, mert nem tudtam nem enni. And then finally, I can't function without the food. I have to have the food every day. My life doesn't have meaning without it. And then I'm in oblivion. És aztán ez a folyamat odáig súlyosbodik, hogy már nem tudok az étel nélkül élni. Minden napot kell legyen a kaja, ezzel tudok megkönnyebbülni, és ebbe a ködbe, ebbe a kényszerbe veszek bele. And suddenly, it's like Bill Wilson is peeking in my window 80 years later and knows exactly how I'm feeling, how I'm thinking, and how I'm eating. És akkor így történhet meg az, hogy egyszer csak Bill Wilson 80 évvel később bekukucskál az ablakomon, és azt látja, hogy pont ugyanúgy érzek, gondolkodom és eszem, mint ahogy ő tette, csak az alkoholon. So now we're going to get into the chapter. There's a solution,
And the first half of the chapter is still about the problem. És akkor most bele is vágunk a mai fejezetünkbe, a van megoldásba, aminek az első fele még mindig a problémát írja le. So I'm being told that I'm part of this 10%, but a big part for me of acknowledging I'm part of the 10% is I have to be convinced I'm not part of the 90%. Tehát ugye itt ebben a könyvben azt mondják, hogy én a 10%-ba tartozom bele, de az egyik legnagyobb ügyem ebben az egész folyamatban az, hogy nekem teljességgel meg kell győződnem arról, meggyőződést kell szereznem, hogy nem a 90%-hoz tartozom. So in the doctor's opinion, it talks about the idea of frothy emotional appeal. And I know our pages are different, Petra, but on page 20 is a paragraph of questions that to me describe frothy emotional appeal. Tehát az orvos véleményében említik azt, hogy az érzelmekre ható meggyőzés sosem segített, és az oldalszámaink azok mások lesznek, de a 20. oldalon, és azt hiszem, hogy a magyarban is a 20. oldal lesz, van egy sor kérdés, ami ezeket az érzelmi meggyőzéseket írja le a számomra. So frothy emotional appeal means those people in our life that love us, that care for us, that are scared for us, but they don't understand what we're going through. The best is, I'll stop there, sorry. Szóval, hogy ez az érzelmi ráhatás vagy győzködés, ez arra vonatkozik, hogy ott vannak körülöttünk azok az emberek, akik szeretnek bennünket, akik féltenek, akik aggódnak értünk, de nem értik, hogy mi is van bennünk. The best description I heard of that is people who love me look at me and see what the food is doing to me. My obesity, my anorexia, my bulimia, and they look at me and see what the food is doing to me, and they don't know why I'm doing it. I look at them knowing what the food is doing for me, and I don't know why the hell they're not doing it. Tehát egyszer úgy hallottam ezt nagyon jól megfogalmazódni, hogy valaki azt mondta, hogy a szeretteim rám tekintenek, és azt látják, hogy mit tesz velem az étel. Látják a köbösségemet, a bulimiámat, az anorexiámat, és egyáltalán nem értik azt, hogy miért teszem azt, amit teszek. Vagy nem látják, hogy miért teszem azt, amit teszek. És én pedig, amikor rájuk nézek, akkor azt látom, hogy mit is tesz értük a betegség, és egyáltalán nem értem azt, hogy miért nem csinálják ugyanazt, mint én. So I'm going to read the paragraph here. Úgyhogy föl fogom olvasni ezt a bekezdést. Do you know what paragraph I'm reading, Petra? Do you just want to read the paragraph in? Can you just start it? How many times people have said to us? So read that paragraph. Okay. Tehát a magyar bekezdés az így hangzik. Hányszor hallottuk már? Én iszom, ha akarok, vagy nem iszom, ha nem akarok. Ő miért nem képes ugyanezt megtenni? Ha nem tudsz szalonképes módon élni, akkor ne igg el. Ez a pasas nem bír az itallal. Miért nem próbálkozol sörrel vagy borral? Kerüld a töményet. Biztos nincs akarat ereje. Abba tudná hagyni, ha akarná. Olyan aranyos ez a lány. Azt hiszem, az ő kedvéért abba kéne hagynia. Az orvos megmondta neki, hogy belehal, ha még egyszer az italhoz nyúl, de megint beszívott. So these are the people that say to me, put your fat picture on the refrigerator and then you won't go in the refrigerator. Why don't you eat diet candy? Why don't you eat organic? Why don't you eat keto? Or why don't you eat whatever the favorite diet of the year is? De ezek az emberek mondják nekünk azt, hogy tedd ki a kövér fotódat a hűtőre, és akkor majd nem fogod kinyitni a hűtődet, meg mondják azt, hogy egyél organikus kaját, kövessél ketogén diétát, egyél, vagy ideál cukormentes üdítőitalt, vagy hát ide behelyettesíthető az éppen divatos trend vagy irányzat. So they're not being mean. They're saying this works for me. I hope it works for you. Ők nem akarnak nekünk rosszat, csak azt mondják ezzel, hogy nekem ez bevált, és remélem, hogy neked is működni fog. So here are some of the ones that hurt me. His willpower must be weak.
I wanted it more than anything. I personally got my master's degree in relapse. I have willpower, but just not with the food. Nekem az egyik legfájdalmasabb ilyen mondat, amit kaptam, az az volt, hogy hát ugye biztosan nincsen akaratereje, mert hogy én a diplomamunkámat azt a visszaesésből írtam, és ha valakinek van erős akarata, az én vagyok, de a kajával nem működik. He could stop if he wanted to. She's such a sweet girl. I should think he should stop for her sake. Kim, I know you want a boyfriend. I know you want to go to the prom, which is a dance in high school. If only you lose a little weight, a boy will ask you out. More than anything, and I couldn't do it. Itt vannak ezek a mondatok. Abba tudná hagyni, ha akarná. Olyan aranyos ez a lány, azt hiszem az ő kedvéért abba kéne hagynia. És akkor nekem azt mondták, hogy Kim, hát egy kicsit olyan csinos vagy, olyan szép a pofi, csak egy kicsit kéne lefújni. Biztos akarod, hogy legyen fiúd, és hát jön a szalagavató, arra össze kéne szedni magad. Nem tudtam. And that last sentence, the doctor told him if he ever drank again, it would kill him. But there he is lit up again. And I remember the story of my friend who happens to be a doctor. És itt az utolsó mondat, az orvos megmondta neki, hogy belehal, ha még egyszer az italhoz nyúl, de megint beszívott. És akkor eszembe jut erről egy történet, egy barátomnak a története, aki orvos, történetesen. She was telling me about a patient she had that was 500 pounds. I don't know how this translate that part. And she was diabetic. And the next day she was getting her toes removed because of the diabetes. And she went to visit her the night before, and she was eating cheesecake with her family. Szóval, hogy ez a barátom, aki orvos, elmesélte azt, hogy volt egy betege, aki 250 kilós volt, cukorbeteg, és a cukorbetegsége miatt a következő nap amputálták néhány lábujját, és akkor beugrott hozzá a porterembe előző este műtét előtt, és azt látta, hogy a beteg a családja körében boldogan sajttortát eszeget. So she was horrified that why would this woman do that? But my first thought was, she's losing the toes anyways. She might as well enjoy the cheesecake. Szóval, hogy az orvos barátom teljesen sokkot kapott attól, hogy miért csinál valaki ilyet, miért eszik egy műtét előtt. Én bezzeg úgy reagáltam, hát úgyis levágják a lábujját, legalább akkor eszik egy jó kis sajttortát. So that's the type of mind that I'm up against when I'm part of that 10%. Amikor ebben a 10%-ba tartozom, akkor ezzel az elmével kell valahogy sikra szállnom, vagy megküzdenem. So the next paragraph talks about part of the 90%, the moderate drinkers. Do you want to read that paragraph, Petra? Sure. A következő bekezdés az a 90%-ról, a mértékkel inni tudókról beszél, és így hangzik. Ilyenek a közszájon forgó és gyakran hallható megjegyzések az alkoholistákról. Mögöttük pedig tudatlanság és félreértés rejtőzik. Nyilvánvaló, hogy ezek olyan emberektől szólnak, akikre teljesen másképp hat az alkohol, mint ránk. A mértékletes hívők könnyen felhagynak az ivással, akár teljesen is, ha alaposokuk van rá. Meg tudják tenni, hogy isznak, vagy nem isznak. So when I think of the moderate drinker, I think of my brother. My brother is someone who's never had a problem with his weight, has never struggled with it at all. Hogyha a mértékletes ivókra gondolok, akkor a bátyám jut eszembe, akinek soha nem volt problémája a súlyával, mindig teljesen átlagosan volt az étele. Him and his wife were buying a new house. They sold their house, and the new house was being built, so he had to go live with his in-laws for 6 months. A feleségével új házat vásároltak, az előzőt eladták, és amíg építkeztek, vagy amíg rendehozták azt a házat, addig 6 hónapig az apósáékkal kellett lakniuk. And I went to see him 3 or 4 months in, and he put on like 30 pounds. Azt hiszem, hogy 3-4 hónap után meglátogattam őket, és azt láttam, hogy 15 kilót hízott. And I asked him what's going on, and he said, Kim, Mrs. Connolly is such a good cook.
I come home, she's got this big meal, she has 2 desserts, it's all so good. És akkor azt mondta, hogy hát megkérdeztem, hogy hát mi történt, és akkor mondta, hogy Kim, hát figyelj, az anyósom isteni szakács, mire hazaérek a munkából, odarittent egy csodálatos 3 fogásos vacsorát, sütísz mindig van. Nagyon finom. So then my brother moves into his new house and he takes the weight off. Why? Because when the food was there, he enjoyed it. But it wasn't there, he could care less, and the weight just came off. És aztán elkészült a ház, a bátyám beköltözött az új otthonába, és minden problémában nélkül leadta a súlyát. Miért? Mert amikor ott volt előtte az étel, akkor élveztek, de amikor nem volt előtte, akkor egyáltalán nem foglalkoztatta, nem ment utána. Is that my experience with food? Hell no. Na hát biztosra vehetitek, hogy én egyáltalán nem így viszonyulok a kajához. So sometimes what helps me to understand this is I think of places in my life where I'm part of the 90%. Where am I moderate? For me, it's shopping. Szóval például nekem azt szokott segíteni, hogy így az életemben olyan területekre gondolok, ahol viszont a 90%-ba tartozok, ahol mértékletesen tudok viselkedni, ilyen például nekem a vásárlás. I mean, I definitely spend too much money around Christmas. If I'm angry about something, a new pair of shoes can make me feel better. És hogy karácsony körül azért meglódul a költekezésem, meg hogyha a dübegurolok valakire vagy valamire, akkor azért befittem egy új párcipő. So I don't know if there's an equivalent to this, Petra, but there's a big box store called Costco. I don't know if you guys have that. So I'm going to say that I know people that really have a hard time at Costco. They spend way too much money there. And I have some good advice as a moderate shopper. Szóval, hogy ugye vannak olyan amerikai ilyen áruházláncok, amit Magyarországon nincs, de hogyha csak arra gondolunk, hogy bemegyünk egy plázába, amit tele van ruhabolttal, vannak olyan emberek, akik nagyon nehezen boldogulnak egy ilyen helyen. Én nekem ezzel nincsen gondom, és van is jó tanácsom a túlvásárlók számára. So my advice is write down what you're going to buy and don't buy anything off the list. Or if that's too hard, then set a dollar amount and say, I can buy whatever I want, but nothing above that dollar amount. A tanácsom az úgy szól, hogy vagy írjál egy listát nagyon pontosan azokról a dolgokról, amiket meg fogsz venni, és semmi más nem vásárolhatsz, vagy tűzzél ki egy keretösszeget, amin belül bármit megvehetsz, de azt az összeghatárt nem lépheted túl. Or if that's even too tough, why don't you stop going to Costco every week and just go once a month? És hogyha még ez is túl nehéz, akkor meg hagyd abba a plázába járást hetente, és menjél csak havonta egyszer. So let's go back to the frothy emotional appeal. What do people love me? Tell me. Just write down your food and don't eat anything off of what you write down. Or, I don't know if you have Weight Watchers in Hungary, but it's a diet program where you have a number of points and you can have whatever you want, just don't go above the points. Szóval, hogyha visszakanyarodunk az érzelmi ráhatásokra, amit az előbb emlegettünk, még az orvos véleményéből, ugye akkor a szeretteim ugyanezt mondják nekem. Hát írd le pontosan, hogy mit fogsz enni, és ne egyél azon kívül semmi mást. Vagy van a Weight Watchers nevezetű amerikai ilyen fogyókulás program, aminek az a lényege, hogy egy bizonyos ponthatáron alul maradhatsz, azt nem lépheted túl, és akkor ez is egy jó stratégia. Or if you have that much problem with pizza, Kim, stop having pizza every week. Just have pizza once a month. Vagy hát Kim, hogyha a pizza az annyira földre neked a leckét, akkor hát ne egyél hetente pizzát, tegyél csak havi egy pizza. And I look at them like they have 3 heads, because that does not make sense to me with food, but it totally makes sense with me when it comes to my shopping. És amikor ezt mondják nekem, akkor én úgy nézek rájuk, mint az ufókra, mert hogy az étellel összefüggésben semmit nem mond nekem ez, de hogyha a vásárlásra gondolok, akkor tökéletesen értem. And now we're going to talk about the hard eater.
So why don't you read that next paragraph, Petra? Na, és akkor most jön a nagyívó helyett a nagyevő, és felolvasom az ide tartozó bekezdést. Ott van aztán a nagyívó. Rászokat annyira, hogy testileg, szellemileg egyaránt fokozatosan tönkre megy. Talán évekkel sieteti halálát. Ha közben jön valami nyomósok, betegség, szerelem, környezetváltozás vagy orvosi figyelmeztetés, akkor mérsékelni tudja, vagy abba is hagyja az ivást, bár ez nem megy mindig egyszerűen és nehézségek nélkül, sőt, talán még orvosi felügyeletre is szüksége lehet. So this reminds me of some of my friends at the all-you-can-eat buffets, as we're eat exactly alike, complaining about being fat. És akkor erről eszembe jut egy kedves barátom, amint ülünk a korlátlan fogyasztást megengedő éttermek egyikében, zabálunk és panaszkodunk arról, hogy kövérek vagyunk. But one friend gets diagnosed with a disease, diabetes, heart disease. It scares them to death, and they change their eating and do not need a 12-step program. És akkor a barátom kap egy diagnózist mondjuk a cukorbetegségről, tehát kiderül, hogy cukorbeteg, és halálra ijed, és a bármilyen program vagy segítség nélkül abba hagyja ezt az evési stílust. Or maybe they've had a couple babies and they've gained weight through the pregnancies, and their husband says to them, I'm not really attracted to you anymore. And the fear of that, they lose the weight and they don't have a problem afterwards. Vagy eszembe jutnak olyan nők is például, akik a gyerekeik szülése során fölszedtek jó pár kilót, és mondjuk a férjük egy ponton azt mondja, hogy drágám, most már igazából nem kívánlak, hogy itt meghisztál, és annyira megijednek ettől, hogy elvesztik a férjüket, hogy lefogyják a túlsúlyukat, és nincsen tovább gondjuk ezzel. So again, to look at myself, I am the hard drinker. I never had a drink till I went to college, and I drank alcoholically for 10 years. Hogyha magamat vizsgálom, akkor én biztos, hogy nagyívó vagyok. Az egyetemi éveimig egyáltalán nem ittam, viszont utána 10 év nagyivászat következett. My consequences of my drinking would actually be a good AA story. I've woken up in places I don't know where I am. I was almost sexually assaulted. I've had many consequences from my drinking. Hát az alapba odaillő történeteket tudnék mesélni erről a 10 évről, és a nagyivászatom következményeiről. Jó párszor ébredtem olyan helyeken, amiről fogalmam se volt, hogy hol vagyok. Majdnem szexuális erőszak áldozata lettem, és egy súlyos következményei voltak az ivászatomnak. But at the age of 27, I was at a bar with a friend. She was more drunk than me. And I said, I'm going to be the one to get her home safely. And I drove her home, and I went the wrong way down a highway, and I almost killed us both. 27 éves voltam, amikor egy barátommal egy kocsmában iszogattunk, ő részegebb volt, mint én, és akkor azt mondtam, hogy jó, akkor én fogom hazavinni őt épségbe. Beültünk a kocsiba, és az egyik ponton rossz fele kanyarodtam, fölmentem az autópályára, és majdnem meghaltunk, majdnem olyan balesetet okoztam, hogy belehaltunk. That scared me so bad, I have never had a drink ever again. I do not need a 12-step program when it comes to alcohol. És ez annyira megijesztett engem, hogy azóta egy kortya alkoholt se ittam, és ez nem volt szükségem 12 lépéses programra. But I'm sure if I was caught that night by the police, or any of the nights I was drinking and driving, because I did that quite frequently, the court system would have told me I was an alcoholic. De biztos vagyok benne, hogyha azon az estén megállít, lemeszelnek a rendőrök, vagy egy korábbi estén, amikor ittasan veszettem, mert nem volt ritka, hogy ezt megtettem, akkor az az ítélet született volna rólam a bíróságon, mert alkoholista vagyok. And if they had told me, which in America, when you're caught for drinking and driving, they sentence you to AA. You have to attend a certain amount of AA meetings. If that happened to me and I went to AA and they told me to put the plug in the jug, just go to meetings,
joined the sober softball team, maybe found a cute guy to date, I can stay sober with that. Szóval, hogy az amerikai rendszerben ez úgy működik, hogyha a lemezzelnek és eljárás indul ellened, és elítélnek, akkor arra ítélnek, hogy köteles vagy az A-ba járni X számú gyűlésre, és hogyha ezzel megtörtént volna, és elküldenek az A-ba, és azt mondják nekem, hogy járjak gyűlésekre, meg tegyek meg jó pár dolgot, csatlakozzak a közösséghez, ezt meg azt tartsam be, az elég lett volna nekem, hogy józan legyek. So the dangerous thing is I would have been someone of the 90% in AA trying to help people in the 10%, and I could have killed people because I don't need a 12-step program when it comes to my alcohol. És ebben az a veszélyes, hogy az A-ban én a 90%-hoz tartozhattam volna, és úgy próbáltam volna segíteni a 10%-ba eső embereknek, ami rájuk nézve akár halálos is lehetett volna, vagy lehetne, mert hogy én nem oda tartozom, és nem értem azt a működést azzal a szerrel. So in OA, because of our third tradition, anyone that has a desire to stop eating is a member. It does not mean that all members of OA are part of that 10%. Az OA-ban a harmadik hagyományunk azt mondja, hogy az OA tagsághoz elegendő a kényszeresedés abbahagyásának a vágya. Ez viszont nem azt jelenti, hogy mindenki, aki itt van az OA-ban, az a 10%-hoz tartozik. And that's what confused me. I thought that I could stay sober just on meetings. I thought I could stay sober just on tools. And I saw people in OA doing that and thought I was a loser, when what I recognize now is I'm the type of compulsive overeater that needs the steps. És az én fejemben ez volt az, ami sok évig zavart okozott. Mert azt gondoltam, hogy a józanságomhoz, vagy a felépülésemhez elég, hogyha gyűlésekre járok, vagy elég, hogyha csak megteszem a lépéseket. És láttam, hogy másoknak ez működik, és én pedig egy lúzernek, egy nyomoréknak éreztem magam, mert nekem viszont ez nem volt elegendő. That explains to me 1994 to 2011 and why I kept relapsing, because I was in a 12-step program, disrespecting it by treating it like a diet program with group support. Számomra ez ad magyarázatot a 94 és 2011 között eltelt időre, mert hogy itt voltam a 12 lépéses programban, de tiszteletlenül úgy bántam vele, mint egy fogyókúrás programmal. I was in a 12-step program, disrespecting it by treating it like a tool-only program. Egy 12 lépéses programot tiszteletlenül ilyen eszköztárnak vagy szerszámládának tekintettem. And I realize now when I said I was working my program, that was people's opinions and a bunch of slogans. És utólag visszanézve jövök rá, hogy amikor akkoriban azt mondtam, hogy dolgozom a programomon, az igazából nem jelentett többet, mint mások véleményét, meg egy csomó ilyen szlogent, ilyen hangzatos mondatot. And as a compulsive overeater of the type described in this book, I can't stay sober on that. I need to have abstinence from my binge foods and the 12 steps to recover. És miután én az ebben a könyvben leírt típusú kényszeres evők közé tartozom, ez nekem nem elegendő. Nekem arra van szükségem, hogy az allergiát okozó ételeimtől abstinens legyek, tehát tartózkodjam tőlük, és dolgozzak a 12 lépésen. I thought the best I could do in OA was to white knuckle it one day at a time, go to bed exhausted, having to beat the food for one more day. Azt gondoltam, hogy a maximum, amit én ki tudok hozni itt a programból, az az, hogy összeszorított ököllel, meg szájjal próbálom legyűrni a kaját és a kényszeremet,
és hullafáradtan állok be az ágyba, hogy na, akkor egy nap valahogy kibírtam evés nélkül. And what OA promises us and what I have experienced is if we put all our alcoholic foods down and we work all 12 steps, we do not want the food anymore. That I've had 12 years of contented abstinence. Az OA ígérete, és amit én is megtapasztaltam a saját életemben, az az, hogy ha rátesszük az ételt, és dolgozunk a 12 lépésen, végigmegyünk rajtuk, akkor megszabadulunk a sóvárgástól, és az étel iránti vágytól, és én ezt az elmúlt 12 évben a lelki békében is valóban tenni, abstinenciában pontosan így tapasztaltam. So I just want to stress, anyone in a meeting who says that they had alcoholic foods and now can moderate, they can have a piece of cake on their birthday, I believe that's one of two things. De szeretném kihangsúlyozni, hogy amikor egy gyűlésen valaki azt mondja, hogy itt az én allergiát okozó ételem, és azt mértékletesen tudom már enni, vagy elmegyek egy születésnapra, és ott egy szelet tortát vagy csütit eszek, az két dolgot jelenthet a számomra. The first is they are part of the 90%. They're a moderate or a hard eater who does not need to abstain fully from those foods. Az egyik, amit ez jelentett, hogy ők a 90%-ba tartoznak, vagy mértékletes, vagy nagyevők, ami azt jelenti, hogy nem kell tökéletes abstinenciát tartaniuk az allergiát okozó ételeitől. Or, like myself, was part of the 10% and was in relapse, in delusion that I could control and enjoy my eating. Vagy, mint én magam, a 10%-ba tartoznak, de visszaesésben vannak, és azzal áltatják magukat, hogy képesek kontrollálni az evésüket. So now we're going to move to page 23. És most tovább megyünk a 23. oldalra. So the paragraph, these observations, Petra, I'm just going to read the first couple sentences. So I'll read them and then you can read them back. So it says, these observations would be academic and pointless if our friend never took the first drink, thereby setting the terrible cycle in motion. Therefore, the main problem of the alcoholic centers in his mind rather than his body. Should I read just this part or the whole paragraph? Just the part I read. Mindezek elméleti és semmintmondó észrevételek maradnak mindaddig, míg barátunk megnyúl az első pohár után, ami a szörnyű folyamatot elindítja. Ezért az alkoholista fő problémája inkább a gondolkodásában, mint a szervezetében rejlik. Ez a 22. oldal utolsó bekezdése. So the observations they're talking about are the allergy. And the big book is now going to move away from the allergy and almost exclusively talk about the mental twist. Szóval itt arra vonatkozik a megjegyzés, hogy itt van ez az allergiás reakció a testünkben. Ettől a ponttól kezdve azonban a nagykönyv maga mögött hagyja ezt az allergiát, és innentől szinte csak a mentális megszállottságról fog beszélni. So I don't know if you have rehabs in Hungary. So if my only problem was the allergy, then rehabs would shoot out 100% recovery because they separate us from our alcohol, our food, our drugs, and get us beyond the physical craving. De hogyha a rehabilitációs programokra gondoltok, akkor hogyha csak az allergiás reakció volna a problémám, akkor a rehab az egy tökéletes megoldást jelentene, mert egyszerűen leválaszt engem a szeremről, legyen ez az alkohol, a kaja vagy a kábítószer, és ilyen módon kiiktatja az allergiás reakciót. So I'm going to give you two examples from my life. I'm allergic to penicillin. That's a medication. Had a reaction as a child, don't remember what it was, but it's been grounded into me. Do not have penicillin. Két példát szeretnék a saját életemből említeni. Az egyik, hogy
penicillin allergiámban, ami egy orvosi szer, és nem emlékszem, hogy hogyan derült ez ki, de gyerekkoromban volt egy ilyen allergiás reakcióm, és azt tudom, hogy belém verték, hogy soha a penicillin közelébe sem mentek. And over 12 years ago, I was walking in the snow and my dog zigged and I zagged and I fell and my foot was facing 180 degrees the wrong way. És aztán 12 évvel ezelőtt történt, hogy télen a húban sétáltattam a kutyámat, aki megugrott balra, én hasra estem jobbra, és gyakorlatilag 180 fokos szögbe kifordult a lábfejem. And when I got in the ambulance, I have never been in so much pain in my life. And I thought I was going to pass out. So I grabbed the woman in the ambulance and said, I think I might pass out. Please put on my chart. I'm allergic to penicillin. Soha életemben olyan intenzív fájdalmat nem éltem át. Azt éreztem, hogy mindjárt el fogok eljönni, megjött a mentő, beraktak a mentőbe, és ebben az ájulás közeli iszonyatos fájdalommal küzdő állapotban elkaptam a mentőorvos kezét, és azt mondtam, hogy mindjárt el fogok eljönni, írja fel az adatlapomra, hogy penicillint nem kaphatok. So the fact I'm allergic to penicillin is academic because I don't ingest it. It's not a problem. And my mind is totally sane when it comes to the idea I can't have penicillin. Hát ez egy elméleti tudása számomra, vagy adat, hogy penicillin allergiám van, mert hogy nem jut be a szervezetembe, nincsen allergiás reakcióm, ezt nekem nem kell átélni, de tudom. Another example is I abstained from caffeine, but caffeine is not a part of my abstinence. A másik példám az az, hogy nem fogyasztottam koffeint, de a koffein ez nem része az abstinenciámnak. At my job, we used to have free soda. And Monday through Friday, I would have a Diet Coke in the morning and a Diet Coke in the afternoon. A munkahelyemen van ilyen ingyenes italautomata, és hétfőtől péntekig az volt a szokás, hogy reggel, meg délután is egy-egy ilyen diétás kólát megittam. And on Sunday evenings, I was getting these migraines and I was getting nauseous, thinking I'd have to call out of work. But then I would force myself to go in, and by the afternoon, I was feeling okay. És akkor vasárnap esténként meg elkezdtem nagyon rosszul lenni, ilyen migrénes felfájásom volt, hányingerem volt, azt éreztem, hogy nem fogok tudni másnap dolgozni, menni, beteget kell jelentem, de valahogy bevonszoltam magam, és délutánra minden elmúlt. And someone told me that caffeine withdrawal can cause migraines. As soon as I heard that, I've never had caffeine again. És aztán valaki azt mondta nekem, hogy a koffein megvonás az tud migrént okozni. Ahogy ezt meghallottam, kiiktattam totálisan a koffeint az életemből. So I have no phenomenon of craving because I was having one in the morning, one in the afternoon because it was free, and I wasn't feeling like I wanted it anymore. And I also have the sanity of mind that I equate migraine with caffeine, and my mind is totally sane, saying, well, just don't have caffeine. De az történt, hogy nem sóvárogtam ezután, mert rendszeresen ittam egyet reggel, meg egyet délután, tehát hogy hozzájutottam az adagomhoz, többre nem vágytam, és a gondolkodásomnak meg ott volt az a józansága, hogy a migrént azt egyenlőbbé tette, vagy összekapcsolta a fénnel, és le tudta vonni azt a következtetést, hogy akkor ne igyál több koffeinest. So that's why when we define our abstinence, it is the foods that create the phenomenon of craving and the foods that our minds tell us we have to get ease and comfort. Amikor meghatározzuk az abstinenciánkat, akkor pontosan ezek miatt mondjuk azt, hogy távol maradunk azoktól az ételektől, amik sóvárgást okoznak bennünk, és azoktól az ételektől, amikről az elménk azt mondja, hogy szükségünk van rájuk ahhoz, hogy megnyugodjunk és vigaszt találjunk. So another silly example, and then we're going to go to the next thing. Let's say I have a severe allergy to poison ivy. You know what that is? That it's a plant it's a plant in the States that when you touch it, you break out in a really bad rash.
Mondok még egy ilyen kis bugyuta példát, aztán tovább mozdulunk, vagy tovább haladunk, hogy vegyük azt a példát, hogy hát a család jut eszembe, de nem biztos, hogy az a Dori Bolgat, szóval, hogy családallergiám van, ugye ez egy olyan növény, amit hogyha megérintesz, akkor kiütést okoz. But I'm someone that likes to hike, so I wear my protective clothing that covers my skin. I know what poison ivy looks like, and I go hiking and I enjoy the sunshine and the sound of the birds and the trails. And the fact that I'm allergic to poison ivy is academic. Én szeretek túrázni, van megfelelő védőruházatom, ezt magamra öltöm, és akkor megyek, barangolok, élvezem a napsütést, meg a gyönyörű tájat, meg a madárcsicserlést, tudom, hogy néz ki a család, elkerülöm, tehát az allergiás reakció nem jelentkezik, úgyhogy ez is egy ilyen elméleti tudás marad. Nem kell megtapasztalni. But what if I'm out hiking, all my protective gear on, but all my mind focuses on there's poison ivy, there's poison ivy, there's poison ivy. And I can't hear the birds and I don't see the nature and I'm not enjoying the trail. And finally, the anxiety of the poison ivy, I strip in my underwear and I roll around in the poison ivy. És akkor hát megyük azt a példát, hogy megyek a védőfelszerelésembe, védre vagyok, de hogy az agyam az csak az zakatolja, hogy úristen, hol a család, mikor találkozok a családdal, semmi másra nem tudok gondolni, nem hallom a bandarakat, nem látom a tájat, nem élvezem a túrát, és egyszerűen annyira bekattanom, hogy letépem magamról a ruhát, és bugyiban eltartomba belefektelennék a családbokorba. So is my insanity in my allergy to the poison ivy? Or is my insanity in the mind that won't get me comfortable and convinces me to go roll in the poison ivy? Szóval az a kérdés, hogy hol is van az őrületem. Ott van az őrületem, hogy allergiás, szóval, hogy nem tudok távol maradni, vagy allergiás vagyok a családra, vagy ott nyilvánul meg az őrületem, hogy az agyam nem tud nem gondolni a családra, és folyamatosan arra vágyok, és végül az allergiám ellenére megyek, és megszerzem. So there are over 200 12-step programs. Why? Because of all the different allergies. Több mint 212 lépéses program van. Miért? Hát azért, mert nagyon sokféle allergia van. But what unites us is the steps that treat the mental twist. Ami összeköt bennünket, az a 12 lépés. That's why I feel at home at an AA meeting, although I'm not an alcoholic, in an NA meeting, even though I've never even seen heroin, let alone taken it. Azért érzem magam otthon egy A gyűlésen, vagy bármilyen más gyűlésen, mert ismerem a közeget, értem. Because how an alcoholic feels when they're not drinking and a drug addict feels when they're not doing dope is exactly how I feel when I'm not eating. Mert hogy az alkoholista, meg a kábítószerfüggő, az pont ugyanúgy érzi magát, mint én, amikor nem használja az összereit, pont ugyanúgy érzik magukat, mint amikor én nem eszem. Okay, so we're going to go to page 24. És most jön a 24. oldal. And we're definitely going to finish early, Petra, because this is the last paragraph we're going to go over, okay? So the paragraph that says, the fact is that most alcoholics, do you want to read that paragraph? Sure. A 23. oldal alulról a második bekezdés jön. Tény az, hogy a legtöbb alkoholista, ami nem tisztázott okokból, elveszíti döntési képességét az ivással kapcsolatban. Az úgynevezett akaraterőnk gyakorlatilag megszűnik létezni. Mi, ha már képtelenek vagyunk élénkkel felidézni a fájdalmas megaláztatásokat, melyekben akár egy héttel vagy egy hónappal korábban részünk volt. Képtelenek vagyunk az első pohárral szemben. So this paragraph tells us three things. If we're part of the 10%. I have no choice, no willpower, and no memory. Hogyha mi is a 10%-hoz tartozunk, akkor
Ez a bekezdés 3 dolgot mond el nekünk. Az egyik, hogy nincsen választásom, a másik, hogy nincsen akaraterőm, és a harmadik, hogy nem tudok emlékezni. Visszaemlékezni. So I've lost the power of choice. If I went to a rehab today, the first question they're going to ask me is, what's your drug of choice? Elveszítettem a választásomat. Hogyha elmennék rehabilitációra, akkor az első kérdés, amit föltennének, hogy mi a választott szerem. The true answer is alcohol for me, because I drank alcoholically and I was able to choose not to drink it. A valódi válaszom nekem erre a kérdésre az lenne, hogy az alkohol, mert hogy hát alkoholista módjára ittam, de képes voltam úgy dönteni, hogy nem iszom. And a silly one for me, in college, I tried marijuana. Not because I wanted to get high, but the people who did marijuana had the best snack foods. És aztán volt egy ilyen középvegyelgi egyetemi hülyeségem is, hogy marihuánát szívtam, nem azért, mert be akartam tépni, hanem azért, mert a szívós arcoknak voltak a legjobb nasolni valói. But the fear of getting arrested because it was illegal, I chose not to do marijuana again. De annyira féltem attól, hogy elkapnak és lecsuknak, hogy tudtam úgy dönteni, hogy nem használok többet marihuánát. I have chosen not to eat over and over, and I continue to eat over and over. Újra meg újra úgy döntöttem, azt választottam, hogy nem eszem, és aztán újra meg újra ettem. I used to think that step 1 was, don't eat no matter what, don't eat. Sokáig azt gondoltam, hogy az első lépés lényege az, hogy akármi történik, ne egyél semmi esetre sem. What this big book taught me was step 1 is, I'm going to eat, I'm going to eat, I'm going to eat unless I have a spiritual awakening. A nagykönyv viszont azt tanította meg nekem, hogy egészen addig elkerülhetetlen a számomra az evés, nem tudok ellenállni neki, amíg nem lesz részem egy spirituális ébredésben, amihez a lépések segítenek hozzá. It's also saying my so-called willpower becomes practically non-existent, only in this area. I mentioned before that I got my master's degree in relapse. Azt is mondja a könyv, hogy az úgynevezett akaraterőm gyakorlatilag megszűnik létezni, de csak ezen a területen. Ahogy említettem korábban, a diplomamunkámat a visszaesés témájából értem. I think of this. At my school, I had many classes on the 3rd floor of this one building. És akkor eszembe szokott jutni, hogy a képzésemen, az épületben, ahova jártam a képzésre, sok korán voltam a 3. emeleten. I was in relapse, morbidly obese, and I would walk up one flight of stairs and be so out of breath that I would pretend I needed to find something in my backpack so that I could start to breathe again. Annyira kórosan kövér voltam, hogy fölvonszoltam magam egy lépcsősoron, és meg kellett állnom, mert nem kaptam levegőt, és hát úgy csináltam, mintha valamit keresztbélnék a táskámba, hogy valahogy rendeződni tudjon a légzésen. I would go to the 2nd floor and do the same thing, and the 3rd floor and do the same thing. És aztán lépcsősoronként és emeletenként eljátszottam ugyanezt. And then I'd walk into that class, and I would get a 3.9, which is, I don't know if they have the same thing. 4.0 is a perfect score. És aztán bevonszoltam magam a tanterembe, és hát majd, hogy nem csillagos 5-öst kaptam. So I had willpower when it came to school, but I didn't have it when I came to the food. Tehát az akaraterőm egyértelműen ott volt mondjuk a tanulmányaimban, de az ételben egyáltalán nem. So another insane thought, it's as if I'm allergic to strawberries. Egy másik ilyen őrült példát hoznék, mondjuk képzeljük el, hogy allergiás vagyok az epelre. So I break out in a rash. And so I think instead of saying I can't eat strawberries, what I think is
I want to eat the strawberries, and I want you to teach me how to not break out in the rash. Tehát, hogyha ebbre teszem, akkor allergiás rohamot kapok, nem kapok levegőt, és akkor ahelyett, hogy abba hagynám az eperelést, ide jövök, és azt várom, hogy tanítsátok meg nekem, hogy hogyan ehetek én új epret, hogy ne kapjak allergiás rohamot. That's what I thought willpower was. When I first came into OA, there was a meeting on Tuesdays and Thursdays inside of a mall, like a shopping center. Én azt gondoltam, hogy ez az első lépés lényege, és amikor bejöttem az OA-ba, akkor keddenként és csütörtökönként egy ilyen bevásárlóközpontban vagy áruházban volt gyűlés. So that was my pizza nights, because I would have my 2 slices of pizza, and I would go to the OA meeting thinking they would give me the willpower to only have those 2 slices of pizza. És hát mindig azokon az estéken pizzáztam, 2 szelet pizzát fogyasztottam el, és akkor elvagyogtam az OA gyűlésre abban a reményben, hogy majd engem ott jól megtanítanak arra, hogy a 2 szelet pizza elegendő legyen. The next sentence says, we are unable at certain times to bring into our consciousness with sufficient force. A következő mondatban az áll, hogy néha már képtelenek vagyunk élénken felidézni a fájdalmas megaláztatásokat. So what my mind would say is, there was that wedding in 1996 that I was able to eat like a lady, and I would forget all the other weddings in the 1990s that I was in the bathroom with cookies in my pockets, binging while everyone else was dancing. A megszállott agyam az azt hitette el velem, hogy na hát 1996-ban majd elmegyek egy esküvőre, ahol moderáltan mérséklettel fogok ételt fogyasztani, és totálisan elfeledkeztem az előző évek összes olyan esküvőjéről, meg lakodalmáról, ahol mindenki táncolt és jól érezte magát, én meg a WC-be a táskámból zugettem. So this also explains to me when I worked a tool program versus a 12-step program. Ez nekem azt is megmagyarázza, hogy mi a különbség a között, hogy az eszközök programját csinálom, vagy a lépések, a 12 lépés programját. In my area, the magic formula was 3 phone calls a day, 3 meetings a week. Ahol én lakom, ott a varázsiga az úgy szólt, hogy a napi 3 telefonhívást bonyolítsunk, és hetente 3 gyűlésre menjünk el. And the fellowship was strong, so I could stay abstinent for periods of time, and I would pick up, and I'd come back into the meeting saying, help me, what can I do? Erős volt a közösség, így bizonyos időszakokra abstinens tudtam lenni vagy maradni, aztán újra az ételhez nyúltam, és aztán visszajöttem, és könyörögtem a többieknek, hogy mondják meg, mit csináljak. And they would say, well, maybe Kim, you need to make 4 phone calls. Or maybe, Kim, you need to do 90 meetings in 90 days. And at certain times, a phone call would work. And at certain times, it didn't. At certain times, a meeting would work. And at certain times, it didn't. És akkor azt javasolták, hogy Kim, hát akkor lehet, hogy neked nem elég a 3 telefonhívás, 4-et kéne bonyolítanod naponta, és akkor vágjál bele egy 90 nap alatt kihívásba. És hát volt olyan, hogy egy telefonhívás segített, máskor meg nem. So I'm going to say a couple sayings, Petra. I don't know if they're common in your area. This to me is when my program was slogans. I need to avoid people, places, and things. Ebben az időszakban én a szlogenekben, az ilyen hangzatos mondásokban hittem, mirenek ezek a szlogenek, igyekszem megfordítani őket. Tehát, hogy például el kell kerülnem bizonyos helyeket, embereket. Igen? I need to avoid my triggers. Távol kell maradnom a triggerjeimtől. Or a popular one is called HALT. Don't get too hungry, angry, lonely, tired. És hát itt van a HALT rövidítés, ami nálunk is megvan, hogy ne legyél éhes, fáradt, dühös és magányos. And those are good plans if you're part of the 90%, or a short-term plan if you're part of the 10%.
Mindezek jó tervek azok számára, akik a 90%-ba tartoznak, vagy rövid távon működhetnek a 10% számára is. So we're going to take a little survey, and I want you to raise your hand after Petra says it. How many of you have eaten when you're hungry? Szóval most csináljunk egy kis kutatást, egy kis felmérést, Petra lefordítja, és akkor utána jelentkezzetek, hogy hányan ettetek, amikor éhesek voltatok. How many of you have eaten when you're not hungry? Hányan ettetek, amikor nem voltatok éhesek? How many of you have eaten when you're angry? Ki evett már dühösségre? How many have eaten when you're in a good mood? Jó kedvedbe szoktál enni? How many of you have eaten when you're lonely? Mamjányra? How many of you have eaten when you're in a social situation? Társas helyzetben? When you're tired? Fáradtságra? After a good night's sleep? Egy jó, mondjuk, hogy reggel, egy jó alvás után reggel felébredve. How many have eaten when your relationship has broken up? Szakításra? How many have eaten when the relationship is going well? Amikor jól működik a kapcsolat? No money in the bank. Nincs bérlem? Lots of money in the bank. Szövet a pénz? You're screwed. Hát akkor meg vagyunk bassza. You're hopeless. Oh, that's what I have to understand. That's, again, the difference between the 10% and the 90%. Szóval, hogy akkor reménytelen eszetek vagyunk. Ez a kis kutatás és felmérés segít megérteni, hogy mi a különbség a 10 meg a 90% között. And the last thing, with the not having sufficient memory of the suffering and humiliation of even a week or a month ago. És akkor itt jön az utolsó dolog, hogy már képtelenek vagyunk élénként felidézni fájdalmas megaláztatásokat, melyeken akár egy héttel vagy egy hónappal korábban részünk volt. In college, I worked at a 7-Eleven, which is a store that sells like coffee and cigarettes in the morning. Az egyetemi éveim alatt egy ilyen kis dohányüzletben dolgoztam. And I was working alone, and someone asked for a pack of cigarettes, and I leaned down, and my pants split all the way in the back. Bejött valaki egy doboz cigérért, és akkor lehajoltam az alsó polcról kivenni egyet, és keresztbe végig letettem a drágon. I was so humiliated, and no one else was there, so I had to call my father and wait for him to bring me another pair of pants while I continued to take customers with my pants split open. Hát azt hittem, hogy elsüllyedek a szégyentől. Egyedül voltam, úgyhogy föl kellett hívnom az apámat, hogy megkérjem, hogy hozzon egy váltásnadrágot, és addig is a kilógó fenekemmel kellett kiszolgálnom a vendégeket, a jövedőket. I knew I would never eat again after that humiliating situation. Ott megesküdtem, hogy na hát ilyen megaláztatást soha többet nem bírok, és soha életemben többet nem eszem kényszeresen. I ate that night. Aznap este már bezabáltam. And that last sentence, we are without defense against the first drink. Ilyen az utolsó mondat, védtelenek vagyunk az első pohárral szemben. I did not come to OA to stop eating pizza. I came to OA so you could teach me how to have 2 pieces of pizza and be satisfied. Nem azért jöttem az OA-ba, hogy megtanuljam, hogy ne egyek pizzát, hanem azért jöttem, hogy engem arra tanítsanak meg, hogy hadd egyek 2 szelet pizzát, és legyen az nekem elég. I had to accept that the biological response I have in my body is because of the first bite, and I can never, ever have those foods again. El kellett fogadnom valahogy, hogy a testem által adott fizikai, biológiai reakció bizonyos ételekre olyan, hogy soha többet nem ehetem azokat az ételeket, mert nem fogom tudni abba hagyni. But even if I get past that phenomenon of craving, if I don't treat my mind, I will get restless, irritable, discontent. De ha még túl is jutok a sóvárgás jelenségén, akkor is az elmém az olyan zaklatott, olyan beteg, tehát hogyha nem kezdek valamit a gondolkodásommal és az elmémmel, akkor előbb-utóbb ingerült, feszült, nyugtalan leszek. És elégedetlen. And that uncomfortability will always drive me back
to have the first bite of the food that's going to put me back in the phenomenon of craving. És ez a kényelmetlenség érzés, ez mindig vissza fog vinni engem az első falathoz, amit, hogyha megeszek, akkor ilyen az ellenállhatatlan sóvártás. So although this chapter is called There's a Solution, bár ezt a fejezetet úgy nevezzük, hogy van megoldás. We are still in step 1, but I have to understand my problem so I know what my solution is. Még mindig az első lépésnél tartunk, és egyszerűen meg kell, hogy értsem a problémámat ahhoz, hogy meg tudjam találni a megoldást. Because if this morning my toilet was overflowing, I'm not going to call an electrician. Mert hogyha ma reggel kijönt a WC-m, akkor nem gépészt hívok. So I have to know the problem so I know what the solution is. And I want to thank you and thank everybody who's arranged this for having me come today. Szóval akkor nem egy villanyszerelőt fogok hívni. Tehát tudnom kell, hogy mi a probléma ahhoz, hogy meg tudjam keresni a megoldást. Köszönöm mindenkinek, aki itt volt ma, és aki megszervezte az alkalmat, hogy beszélhessek erről. Thank you very, very, very much, Kim. Visszaadom a szót a... No? You know what, Petra, I forgot. We need to read the Clarence Snyder reading. Yes, Read that and I'll tell you, and I'll explain why it's important. Okay. Timi, kérlek, vetítsd ki az olvasmányt. Köszönöm szépen. Clarence H. Snyder, az anonim alkoholisták úttörője, elsőként szponzorált a Nagykönyv szerint. A szellem közössége, ennek az angol neve a Fellowship of the Spirit. A kezdetekben, azaz 1939-ben az anonim alkoholisták kifejezés 2 dolgot takar. Az egyik a könyv, a másik pedig az eredetileg 100 tagot számláló közösség volt. A józanságból alkotott nézetük tekintetében pedig nem volt különbség a 2 között. Nem sokkal a nagykönyvként ismert anonim alkoholisták című kötet kiadása után egy harmadik közösség is megjelent az Ohio állambeli Cleveland városában. Ez a társaság használta először a nagykönyvet a rendszeres gyakorlása részeként. Az AA úttörője Clarence K. Snyder, akit Dr. Wogwitwig lépéseken alkalmazta először az egyéni szponzorálást, melynek keretében a közösség egyik, a 12 lépés terén tapasztalt tagja a szárnya alá vett egy újonnan érkezőt, segítette a kiózanodásban, és végigvezette a 12 lépésen. A szponzor és az újonnan érkező rendszeresen találkoztak, és együtt oldalról oldalra dolgozták fel a nagykönyvet. A clevelandi szponzorok nagy hangsúlyt fektettek az oxfordi csoport 4 alapértékére, őszinteség, tisztaság, rendetlenség szerepet, és a más alkoholistákkal végzett munka fontosságára. A tagság számának hirtelen megugrása miatt az újonnan érkezőket is gyakran befogták, hogy már a 12 lépés befejezése előtt vigyenek végig a nagykönyvben új társakat. Egyénileg is kezdő csoportokban is. A tagság számának hirtelen növekedése ahhoz vezetett, hogy a clevelandi nagykönyvben alapuló szponzorálás hamar az a legelterjedtebb módszerévé vált. Bill Wilson támulatba ejtette a clevelandiek növekedése és az alkoholisták kiózanítása terén elért nyilvánvaló sikerült. Valahányszor Ohioba ment, mindig ellátogatott oda is. Bill az AA Comes of Age, a magyar fordítás az AA nagykorúbbá válik című könyvében később ezt írta. Igen, Cleveland eredményei voltak a legjobbak, olyannyira, és az AA tagság máshol annyira dér volt, hogy sok clevelandi azt gondolta, az AA onnan ered. A clevelandi úttörők bebizonyítottak 3 alapvető dolgot. A személyes szponzorálás értékét, az AA nagykönyvének jelentőségét az újonnan érkezők tanítása terén, végül pedig azt a hatalmas jelentőségű tényt, hogy a hírének elterjedésével az AA immár magabiztosan növekedésnek indult és hatalmas méreteket öltött. Clarence szerint a New York-i és a közép-amerikai AA közti különbség a józanság megközelítésében volt. Ohio-ban ezt vallották. Bízzál Istenben, végezz megtakarítást és segíts másoknak. Míg New Yorkban a jelmondat ez volt, ne ügyel és jár gyűlésekre. Clarence biztosra vette, hogy Ohio-t a spiritualitásra fektetett hangsúlyt tette annyira sikeressé.
Az is feltűnt neki, hogy a New York-i AA-ban csak néhány társnak volt bármilyen abszinencia, míg az ohio-i tagok tartós józanságot értek el, és számos erről tanúskodó erősen agyűlésük volt. Emellett Clarence arról is meg volt győződve, hogy az a halálra lenne ítélve, ha az elsődleges célja csak az ivás abbahagyása és az abszinencia fenntartása érdekében a győzésre járás lenne. Clarence felidézte, hogy dr. Bob egyszer így fogalmazott. Az alkoholizmusból való felépülésnek van egy könnyű és egy nehéz útja. A nehezebbik út, hogy csak gyűlésekre járunk. So that, to me, I love that reading because it talks about the 90% versus the 10%. Én azért imádom ezt az irodalmat, vagy olvasmányt, mert ugye ez pontosan a 90 és a 10% közti különbségről beszél. And if we water down OA to just be don't drink and go to meetings, meeting makers make it, tools only, then we will have that fate of fading away because we're not helping the 10%. És hogyha annyira lepapadosítjuk az OA-t, hogy legyünk abstinensek és járjunk gyűlésekre, és aki gyűlésre jár, az ott fel fog épülni, akkor tényleg halálra van ítélve a közösség, mert nem fogunk semmilyen segítséget kínálni a 10%-nak. It also explains to me those first 17 years in OA, when I disrespected a 12-step program and treated it like a diet program, why I continued to suffer. Nekem ez ad magyarázatot az első itt töltött 17 évemre, amikor hát nem tartottam tiszteletben a 12 lépéses programot, hanem úgy bántam ezzel a programmal, mint hogyha csak egy ilyen fogyókúrás klub lenne, és cserébe folytatódott a szenvedésem. And it also explains why these last 12 years, when I've worked a program of recovery, a spiritual program, that I am not cocky or afraid, that I'm in a position of neutrality, that I feel safe and protected. És azt is megmagyarázza, hogy az elmúlt 12 éven miért olyan, amilyen, amióta már tényleg felépülésben élek és dolgozom a programon, hogy nem vagyok nagyképű, nem vagyok felfoglalkodott, semlegességet és békét és szabadságot élek át az életemben. That the fellowship offered me relief, but it was the steps that gave me freedom. A közösség és a sorstársak megkönnyebbülést hoztak, de a szabadságot azt a 12 lépés adta meg nekem. And that's it. És akkor itt a vége. Thank you very much for your share, Kim. And in the following, I think 20 minutes, we will open the floor for questions. És visszaadom a szót a levezető társunknak, és a felvétel az még tovább megy a kérdéseknél. Köszönjük társunk bevezetőjét. A következő 20 percben lehetőség nyílik a bevezetővel, a mai lépéssel és a nagykönyvvel kapcsolatban kérdéseket feltenni a speakerünknek. A kérdésedet kétféleképpen teheted fel. A Zoomban alul a Reactions részben a Raise Hand gombra kattintva jelentkezhetsz, és amikor a levezető társunk szólít, akkor megfogalmazhatod magyarul közvetlenül a speaker felé. Ezzel hozzájárulsz a kérdésedről készített hangfelvételhez, vagy elküldheted írásban, privát chatben a levezetőtársnak, aki név nélkül felolvassa azt. A privát chat úgy lehetséges, hogy megnyitod a chat ablakot, és a megírt üzenet címzetjeként nem a mindenkit, everyone, hanem a levezető nevét állítod be, ami ma Timi T. A levezető társunk a jelentkezések és a beérkezések sorrendjében fogja szólítani és felolvasni a kérdéseket. És akkor várjuk a kérdéseiteket. Érkezett is egy kérdés, amit szeretnék felolvasni. Számít, hogy milyen módszerrel halad valaki végig a 12 lépésen, és milyen sebességgel? Vagy ha abstinensen dolgozunk a lépéseken, akkor mindezek nem számítanak. So the question goes, Kim, do you think that it matters what method and what speed
someone takes going through the steps, or as long as we are abstinent, it doesn't matter what these are. What does she mean by method? Can you ask her that? Mit jelent a módszer? A nagykönyv szerinti módszer, vagy a hagyományos... 12? Igen. Okay, so method refers to big book style or 12 and 12 style. Okay. My experience is I recovered through the big book. Az én tapasztalatom az, hogy én a nagykönyv alapján épültem fel. Yeah, the original steps are through the big book. The closer we stay to that, the more successful I've seen people. Az eredeti lépések azok a nagykönyv alapján kerültek meghatározásra, kidolgozásra. Minél közelebb maradunk ehhez a módszerhez, vagy ehhez a megközelítéshez, én annál több sikerességet láttam a társaknál. The AA 12 and 12 was written not as instructions, but as reflections on what it felt like to do the steps. Az a 12-12 könyve, 12 lépés és 12 hagyomány című könyve, az nem egy kézikönyvként íródott, vagy egy ilyen használati mutatásként, hanem arra reflektált, azt írta le, hogy milyen a lépéseken keresztül menni, és így elépül. I feel the same way about our 12 and 12. It's people's experiences with the steps, not instructions for the steps. Én egyetértek ezzel. Hát én is ezt gondolom, hogy ez inkább a 12 lépés, 12 hagyomány könyv az emberek tapasztalatait írja le a lépés munkáról, nem pedig instrukciókat ad hozzá. And my suggestion is to do the steps through the big book first, and then enjoy all the rest of the material in AA and OA. Én azt javasolnám, hogy először érdemes a nagykönyv alapján megcsinálni a lépésmunkát, és utána pedig habzsolni, dőzsölni az OA-ban és a 12 lépés, vagy az AA-ban rendelkezésre álló források és irodalmak között. As far as the timing is concerned, that's going to be different from sponsor to sponsor. Az idő, hogy mennyi idő alatt végezzük el, az nagyon egyedi, szponzorra szponzorra változik. But abstinence is the most painful thing in the world when you don't have a spiritual solution. So we want to do them as quickly as we can so we don't have to sit in that pain of abstinence only. De szerintem a spirituális ébredés vagy támasz nélküli abstinencia a világ legfájdalmasabb dolga, ezért a lehető leggyorsabban akarjuk végigcsinálni a lépéseket, hogy ne kelljen sokat időznünk ebben a fájdalomban. Thanks for the question. Köszönöm a kérdést. Most pedig mielőtt szót adok, ő egy új társunk, és nagy szeretettel szeretném őt köszönteni. Életében először van OA gyűlésen, és rögtön kérdezni is szeretne. Nagyon örülünk, hogy itt vagy, a legjobb helyen vagy. Okay, so before question, we have a newcomer, yay, and we are very happy to have you here. You're at the best place possible, and how great is asking a question right away. And here was the question. Két kérdésem is lenne. Mekkora a különbség abban, ha az ember privát terápiára megy, vagy a gyűlésekre, illetve adott esetben ezt kombinálva érdemes csinálni. A másik kérdésem, hogy az anonim alkoholisták esetében, amire ez a módszertan is hajaz, a szer teljesen más, és úgy érzem, étel esetén ez sokkal nehezebb, mert az étel jobban elérhető. Ezzel kapcsolatban érdekelne a véleménye és a gondolatai. When you say one-on-one therapy, you mean like a sponsor one-on-one or actually a medical professional? Azt szeretném visszakérdezni, hogy amikor a személyes terápiára gondolsz, akkor itt terápiára gondolsz, vagy valamilyen orvosi tanácsadásra, vagy pszichológusokkal, vagy orvossal együtt dolgozni. Erre vonatkozott a kérdés. So the power of a 12-step program is it's people who have the same problem.
A 12 lépéses program eleje abban rejlik, hogy itt olyan emberek vannak, akik szorsztársak ugyanolyan problémával küzdenek. Often therapy is that frothy emotional appeal. They want to help us, but they don't understand us. A terápia sokszor olyan hangzatos érzelmi ráhatásként landol, mert hogy jó szándék vezeti, segíteni akarnak nekünk, de nem értik, hogy mi is a baj. If you can get freedom from therapy, my opinion, you're probably part of the 90%. Az én tapasztalatom, vagy a véleményem az az, hogyha a terápia szabadságot tud hozni neked, akkor valószínűleg a 90%-hoz tartozol. And there's nothing wrong with that. I would celebrate that. But if that is not sufficient to have you stop eating, then a 12-step program is specifically made for the people who cannot recover with outside stuff. És hogy ezzel semmi baj nincsen, hogyha így föl tudsz épülni, sőt, nagyon örülünk neki, de hogyha az önmagában nem segít, akkor jön be a képbe a 12 lépéses program, ami kifejezetten olyan embereknek szól, akik ezen kívül nem tudják elérni a felépülést. But just to give you an example, let's say that you have, I'm going to use extreme, let's say that you've had sexual abuse in your history. You use the therapy to deal with the sexual abuse part, but the addiction part, you need to come to AA because you're not eating because you're sexually abused, but that sexual abuse might be exacerbating what's going on, but the addiction part is separate. Hoznék egy ilyen extrém példát erre, hogy mondjuk tegyük fel, hogy valaki szexuális abúzus, bántalmazás, vagy erőszakért gyermekkorában, akkor ennek a földolgozására működhet a terápia, de az addikcióval, a függőséggel lehet, hogy a 12 lépéses programra van szükséged, mert hogy nem azért eszel, mert megerőszakoltak, vagy abuzáltak, az az abúzus, az valószínűleg így fölturbozza, vagy katalizálja az evést, vagy a problémát, de az evéssel a terápia nem fog segíteni. So now the difference between the food and the alcohol. És akkor jöjjön a különbség a kaja és az alkohol között. We have 31 people on the line, and we all have the same definition of abstinence. 31-en vagyunk most itt ebben az gyűlésben, mindannyiunknak ugyanaz az abstinencia definíciója. You have to abstain from the foods, ingredients, and behaviors that create the phenomenon of craving. Tartózkodnunk kell azoktól az ételektől, összetevőktől és viselkedésektől, amelyek sóvárgást okoznak bennünk. The challenge in OA is what creates the phenomenon of craving in me might be different from you. We have overlaps, but we also have differences. Az OA-ban azt jelenti a kihívást, hogy ami nekem sóvárgást okoz, az lehet, hogy neked egyáltalán nem, ebben lehetnek átfedések, de lehetnek nagy különbözőségeink is. But when you go to an AA meeting and they say get sober, it's clear. When you come into OA and you say get abstinent, it can be confusing. Amikor elmegyünk egy algyűlésre, és ott elhangzik, hogy józanodj ki, az egy ilyen tiszta ügy, egyértelmű a helyzet. Amikor eljövünk az OA-ba, és arról beszélünk, hogy legyél vagy váljál abstinensé, az már egy zavarosabb dolog lehet. And that's why we have to do that investigation in the doctor's opinion, so we can define our individual abstinence. Ezért nagyon fontos, hogy az orvos véleménye részben elvégezzük ezt a kutatást, ezt a nyomozást, hogy be tudjuk azonosítani meg tudjuk határozni a saját abstinenciánkat. But once we do that, it's no different than alcohol. De ha ez megvan, ha ideig eljutottunk, akkor már egyáltalán nem más a sztori, mint az alkoholra. I used to say, I wish I was an alcoholic, I just have to not drink, but I have to eat every day. Én sokszor sóhajtoztam, hogy bárcsak alkoholista lennék, mert ugye akkor csak nem kéne innom, de hát az evés, hát minden nap enni kell. Now I attend AA meetings. I have never seen people drink so much coffee in my whole life. Amióta OA gyűlésekre járok, tehát soha életemben nem láttam embereket annyi kávét inni, mint itt. So alcoholics do drink. They just don't drink their alcohol.
I am a compulsive overeater. I eat every day. I do not eat my alcoholic foods. It is the same exact thing. Tehát az alkoholisták ugyanúgy isznak, csak alkoholt nem isznak. Ugyanez a helyzet az OA-ban is. Tehát, hogy én eszek, minden nap eszek, csak nem eszem az allergiát kiváltó ételeimet. And I do agree with you, Dory, that food is more accessible than alcohol. But let me assure you, once you get through those 12 steps, you're not going to care. Egyetértek vele, Dóri, abban, hogy az ételnek sokkal inkább ki vagyunk téve, mint az alkoholnak, de hogyha végigmész a 12 lépésen, akkor biztosíthatlak róla, hogy nem fogja már érdekelni. Thanks for the question. Köszi szépen. Van itt nekünk egy írott kérdésünk, hogyan segíthetünk egy függőnek, aki még nem kész az első lépésre? Another question, how can you help an addict who is not yet ready for the first step? Say that again. I'm sorry, Petrus. How can you help an addict who is not yet ready for the first step? How can you have? How can you help? Yeah. Oh, how can I help? I can tell you that my mother has been in OA since I was 10 years old. Azt szeretném elmondani, hogy anyám 10 éves korom óta az OA-ba jár. But I didn't come in till I was 27. De én 27 éves koromig be se tettem alába. When I was 23, my mom knocked on my bedroom door and asked to come in. 23 éves koromban anyám bekopogott a szobám ajtaján, megkérdezte, bejöhetem. So I had to hide all my binge foods underneath my covers so she couldn't see them, and then I told her to come in. Akkor, mint a villám, be kellett söpörnem az összes kajámat a takaró alá, hogy nehogy lebukjak, és aztán mondtam nyugodtan, hogy persze, gyere be. And I remember her hands shaking as she read from this paper, and I had no idea what the heck she was doing. És emlékszem, ahogy remegett a keze, hogy felolvasott valamit, fogalmam se volt, hogy mi történik. Mit csinál? I found out years later, she was reading me the beginner's meeting of her OA meeting. És akkor évekkel később jöttem rá, hogy az OA gyűlésekről a kezdőknek vonatkozó részt olvasta éppen fel akkor nekem. The reason I say that, there was nothing my mom could do because the food hadn't beaten me up enough for me to ask for help. És ezt azért osztom meg veletek, mert hogy anyám semmi esélye se volt, nem tudott semmit tenni, mert hogy még a kaja nem kényszerített teljesen tértre. What she did was lived a life that was free from the food and recovered. So when the food beat me up, I knew there was a place I could go for help. Ő azt tette, és ezt meg is tette, hogy felépülésben élt, szabadon az ételtől, úgyhogy amikor végleg letepert és kiütött a kaja, tehát végleg vereséget szenvedtem a kajával szemben, akkor ott volt előttem az info, hogy hova kell mennem. So the best thing we can do is to be open. Open about what the disease was like, open about what the solution is like. You know, we talk about anonymity. I'm very open. I want people who are suffering to know that I suffered and I no longer suffer. Szerintem azt tehetjük, hogy nyitottak vagyunk, nyíltak vagyunk, megmutatjuk, hogy milyen volt a szenvedés, és hogy milyen most a felépülés. Ugye sokat emlegetjük az anonimitást, én erről nyíltan beszélek. Megmutatom azt, hogy mi volt és mi van most. So I'll just give you an example. I've been at my normal weight for 10 years, so people would not know I was a compulsive overeater. Mondok erre egy példát. 10 éve körülbelül az egészséges testsúlyomnál vagyok, tehát sokan nem tudják, hogy kényszeres túlevő voltam, vagy elhízott. So if I'm at a work event and people are asking me if I want certain foods that I'm allergic to, I'll say that I can't. I'm allergic to them. Hogyha valamilyen munkaügyben egy rendezvényen vagyok, és kínálgatnak engem olyan ételekkel, amikre allergiás vagyok, akkor azt szoktam mondani, hogy nem ehetek ilyet, mert allergiás vagyok rá. And they'll ask, what does that mean? And I'll say, well, I've discovered that certain substances, when I eat them, I get a craving where I can't stop and I can continue to overeat. So I don't eat those items.
És akkor persze megkérdezik, hogy mire vagy allergiás, és akkor azt szoktam mondani, hogy azt fedeztem fel, hogy vannak olyan összetevők és tápanyagok vagy ételek, amiket, hogyha esztek, akkor ez az allergiás reakció jelentkezik bennem, és sóvárgok utánok, és nem tudom abba hagyni az evésüket, úgyhogy elkerülöm őket. So the 90% will think, wow, that's logical, cool, and will not think about it again. A 90% erre azt mondja, hogy hát persze, ezt így értem, logikusnak is hangzik, és soha többet eszébe se jut. But the 10% might come to me a day or two later and say, what did you mean when you eat certain things you can't stop eating? De a 10% az így visszasontordál egy-két nap múlva, és azt mondja, hogy ezt hogy értetted, hogy mit is jelent ez, hogy nem tudsz bizonyos dolgokat tenni, mert soválogják? But as far as if we're in the rooms with people who want for help, amikor az OA-ban vagyunk, és olyanokkal vagyunk, akik segítséget várnak, keep an eye on the chat room. If someone says they're new, take their phone number down and call them. akkor nagyon fontos, hogy figyeljünk a chatablakra, és hogyha ott van egy újonnan érkező, írjuk el a telefonszámunkat, és írjuk fel. Know your strong meetings, so you can tell people what meetings to go to that have a strong message. Tudjátok azt, hogy melyik az erős gyűlések, hogy tudjátok ezeket a gyűléseket javasolni, hogy az újonnan érkezőknek, hogy részük legyen az üzenetátadásban. You know, on your YouTube or in your phone, save some of your favorite podcasts. So if someone has questions, you can refer them to a podcast. Mentsed le a kedvenc podcastedet, és hogyha valaki föltesz egy kérdést, akkor lehet rá hivatkozni, el lehet küldeni. I often will say, I know that you're scared. Here's a podcast. Why don't you listen to it and call me and we can talk about it. Én gyakran azt is szoktam mondani egy újonnan érkezőnek, hogy tudom, hogy ez az egész ijesztő, hogy meg vagy ijedve, itt ez a podcast, hallgass meg, és akkor utána meg hívják föl, és beszélgessünk a kérdéseinkről. So we don't chase anybody, because what happens when you, I don't know, when I'm chased, I run, but we want to try to be open and actively listen for those that are wanting to do the work. Szerintem fontos, hogy ne vegyünk üldözőbe senkit, mert ha engem üldözőbe vesznek, akkor én nekiállok menekülni, de hogy legyünk nyitottak, és aktívak, aktívan hallgassuk meg a másikat, és reagáljunk arra, hogyha információra vagy elindulásra van szükség. Great question. Remek kérdés. Egy újabb beérkező kérdést szeretnék akkor felolvasni. Azt mondtad, lefogytál 2-es ruhaméretre. Problémád van az alulevéssel is? Ezzel másként kell megküzdeni, mint a túlevéssel? Van erről tapasztalatod? Can you mention that you went down to a size 2? Are you also affected by undereating or anorexia? Is there a different way to treat that, to handle that? If yes, can you share on that? The reason I share that I was obese, underweight, and bulimic is to demonstrate the disease isn't any different by our consequences. Azért szoktam megosztani azt, hogy kórosan elhízott, kórosan sovány és bulimiás is voltam, mert ezzel tudom szemléltetni, hogy a betegség nem válogatta a következmények tekintetében. My undereating was my sick mind understanding that if I have a bite, I'm not going to be able to stop. So I'm not going to eat at all. It was just a different manifestation of the allergy. De az alulevésem lényege az volt, hogy a beteg megszállott elmém, az gyakorlatilag úgy fordította ezt le, megértette azt, hogyha eszek egy falatot bizonyos dolgokból, akkor nem fogom tudni abba hagyni, hízni fogok, és akkor erre az én beteg válaszom az volt, hogy akkor egyáltalán nem eszem. But I understand in step 1, identification is really important. So an anorexic might identify more in with another anorexic.
Obese person might reject an anorexic because they feel like they don't have the same disease, but they do. Tudom, hogy az első lépésben nagyon fontos, hogy itt tudjunk azonosulni, és mondjuk egy anorexiás sokkal jobban tud azonosulni egy másik anorexiással, egy kórosan elhízott vagy túllevő, az lehet, hogy visszautasít egy anorexiást, és azt gondolja, hogy egy lapon sem említhetők, közben meg de ugyanaz a betegség. Yeah, so the answer is the disease is the same, but when you're in step one, it feels different. So often we want people that have that same manifestation. Does that make sense? Szóval, hogy a válaszom az, hogy szerintem nincsen különbség, ugyanarról van szó, de az első lépésben másképp érződik. És akkor olyan embereket próbálunk keresni, akik hozzánk hasonszőek. And the last thing is my abstinence is not different whether I'm an anorexic, bulimic, or obese. And the solution of the steps is not different if I'm anorexic, bulimic, or obese. És az utolsó dolog, amit hozzátennék, hogy az abstinenciám ugyanaz, anorexiásan, túllevősen és bulimiásan is, és a 12 lépés is ugyanaz, akármelyik manifestációja van a betegségnek. Köszi. Akkor a következő kérdés szintén írásban érkezett. Az volna a kérdésem, hogy miután elkezdek abstinensen enni, és nem bevinni az allergénjeimet, mennyi idő, mire kiürül a cukor, és megszűnik a fizikai sóvárgás. Ez az egyik, és majd lesz még egy. Okay, so 2 questions. The first one is how much time after me starting to eat abstinently is for the sugar to get out of my system, and when does the craving stop? So that's individual. I can just share my own experience. Ez szerintem nagyon személyes, én a saját tapasztalatomat tudom megosztani. I put the food down, and day 1 or 2, I'm pretty good because I have enough running through me. Leteszem a cukrot, az első 1-2 napban elég jó vagyok, mert még ott kering a rendszeremben a cuki. Day 3 to 5, 3 to 7, 3 to 10, I feel like I'm going to die. A 3., 5., 3., 7., 3., 10. nap között azt érzem, hogy biztos, hogy belehalok. And by 2 weeks, I'm no longer feeling the phenomenon of craving. And for me, that means sleeping a little bit better, not as reactive. I'm not on that like fog 7-second delay. 2 hétnél jön el az, amikor már kezd kitisztulni a szervezetemből, ami azt jelenti, hogy jobban alszom, egy kicsit többet alszom, nem ugrok mindenre, nem vagyok annyira reaktív vagy irritált, és nem vagyok egy ilyen folyamatos ködös lemaradásba. But I want to stress, as soon as we put the food down, we get in the book because we're most desperate to do the book while we're going through withdrawal. De azt nem győzöm hangsúlyozni, hogy abban a pillanatban, ahogy letesszük a kaját, rohanunk és kezdjük a nagykönyvvel a munkát, mert nem akarunk ebben az állapotban maradni, hogy itt van ez a nehézséggel, nem dolgozunk még. And the second question? A második kérdés. Igen, az pedig úgy hangzik, hogy hogyan lehet megkülönböztetni a fizikai sóvárgás tüneteit a mentális megszállottságétól, és hogy egyénenként ezek különböznek-e. How can you differentiate physical craving from mental obsession? And does this differ personally? So is there a personal difference in that? They merge together when you're eating, so it is hard to feel that. Szóval nehéz ráélezni erre, mert hogy így összefonódnak, amikor az evésben vagyunk. That's why it's so important for us to understand what the phenomenon of craving feels like in our body. Ezért nagyon fontos megértenünk, hogy a testünkben hogyan érződik a sóvárgás.
And then once we get past that phenomenon of craving and past the withdrawal, if we want the food, that's 100% mental twist. És hogyha túljutunk a sóvárgáson, túljutunk az elvonáson, és ott van ez a sóvárgás, akkor már 100%, hogy a mentális megszállottság dolgozik. Yeah. And there will be individual like differences, but they're really minute. And what I say that, and I have something else. Okay. Szóval, hogy vannak ilyen különbségek, de igazán aprók. My concern is if we think that we're different in any way, we think we can do the steps differently. So that's, we might have different manifestations, but it's still the same problem, still the same solution. Én itt mindig azon aggódom, hogyha elkezdünk abba belepörögni, hogy mások vagyunk, akkor elkezdhetjük azt is gondolni, hogy a lépéseket is máshogy kell megcsinálnunk, mármint eltérő módon, és meg vagyok győződve róla, hogy mások a megnyilvánulások, de ugyanaz a probléma. It's a silly example, but think about COVID, right? People get COVID and they might have different symptoms, but it's all COVID. Kind of the same idea. Lehet, hogy ilyen suta példa, de a COVID jut eszembe, hogy az emberek nagyon sokféle tünetet tudtak átélni, de hogy mindegyik mögött a COVID volt. Ugyanez az elgondolás. Oké, 58 van, úgyhogy sajnos nincsen több időnk több kérdésre. Okay, so we have 2 more minutes left from the meeting, so this will be up in terms of questions. Thank you very much, Kim, for your answers, and I will stop the recording, yes? De megállítom a